Szép jó estét kívánok, köszöntöm az Agrárinfo turisztikai magazinunk nézőit. A pákozdi lincspincészet esztendőről esztendőre sikert sikerre halmoz. Az idei szélsőséges időjárás azonban Lics Balázs munkáját is megnehezítette, ennek ellenére a szőlősgazda derülátó. Azt megállapíthatjuk, hogy rendkívül szélsőséges volt az idei esztendőben az időjárás télen is. Egyszer csapadék hiány sújtotta az ültetvényeket, aztán utána jött a hideg, utána pedig egészen különleges volt végig. Mennyire volt jellemző ez itt Pákozdon? Hát a téli időjárásra visszatérve, ugye a telünk nálunk az ország többi részén hatalmas nagy havadás volt, itt meg alig látszott valami kis hócska az utakon. Szóval hiányzott a téli csapadék, mellette megvolt a nagy fagy, azzal mondjuk nem volt nagy probléma, a szőlőt nem károsította, viszont a különböző betegségeket, kártevőket azért ritkította. Utána jött a tavasz, hát a tavasz egy ilyen nagyon kettő, hirtelen, mintha nyárral indítottunk volna, utána visszaugrottunk a télbe, kicsit megzavarodott, mi is megzavarodtunk, meg szerintem a szőlő is egy picit megzavarodott, és utána ugye belementünk a nyárba, a nyárral meg itt az a probléma, nem volt csapadék. Szóval nagyon hiányzik az eső, vagy hiányzott az eső. A meccés időszakáról mit mondhatunk? A meccés időszaka az jól lezajlott, hát a nagy hideg volt, inkább a munkát lassította a szőlőnek, nem ártott a nagy hideg. A szőlőnek inkább nem is a téli hideggel van problémája, hanem a áprilisi, az a tavaszi április 20-a környékén van az a -1, -2, az nagy károkat tud okozni a szőlőben. A téli -15 az igazándiból meg se kottyan a szőlőnek. Rücsfakadáskor azt hiszem, hogy viszonylag jól átvészelte mindenki, mert legalábbis a szőlős gazdák többsége azt mondja. Hát rücsfakadást átvészeltük, ugye ez az április 20-a környék időszak, 10-a, 20-a környék időszak. Akkor volt ez a nagyon érdekes időjárás, hogy esett az eső, és tombolt a szél. Ez valahol védte a hideg időtől, és nem jelentek meg ezek a -1 körüli hőmérsékletek, hanem nullánál maradtunk, 0-1-2 fok volt, meg a nagy szél, meg az eső azért valahol védte a rücsfakadáskor a szőlőt. De különben minden évre jellemző, hogy április 20-a környékén megkapjuk ezt a -1-et, és az aztán nagy kárt tud okozni a szőlőkben. Megérkeztünk a nyárba, azt hiszem, hogy ez is elég furcsa. Tehát amikor arról beszélünk, hogy a kontinentális időjárás tulajdonképpen már a múlté, ezt azért a gazdák el tudják mondani megerősítve. Hát a nyárra, hogy említettem, a jellemző nagy csapadékhiány, és amikor végre jött valami eső itt ezen a részen, akkor is úgy kaptuk az esőt, hogy jéggel és viharos széllel. Szóval hiába volt rajta a lombozat, és talán a jég nem is okozott volna akkora kárt, de a szél miatt, mintha puskagolyókkal, mint a sörétes puskával lövöldözték volna a szőlőszemeket, hát meg is látszik a szőlőn, ugye a jég az csíkba megy, van ahol nagyobb kár volt, van ahol meg kisebb. Arányában ennek tükrében milyen termés várható? Hát én erről mindig olyan félve beszélek, hogy mi várható, mert ha valamit mondok, akkor biztos jövő héten történik valami. Eddig azért a szőlők, ugye a szőlő az le tud mélyre menni a vízért. Hát nem merem elkiabálni, akár lehet egy jó év is, vagy egy igen jó év is, bár a fajtája fogja válogatni, meg azért még a születig azért, hogy elinduljon a szület, még van egy bő hónap hátra. Július óta folyamatosak az élelmiszer ellenőrzések. Erre különösen nagy szükség van egyébként a nyári időszakban, hiszen korán sem mindegy, hogy a nyaralók milyen árut kapnak a strandokon. A nyár kellős közepén vagyunk, rendkívül egészségügyi kockázatot rejt egyébként az élelmiszer, ezt tapasztalhatjuk esztendőről esztendőre, és a legfontosabb, egyik legfontosabb feladatuk, hogy önök odafigyeljenek, és nyilván ez megelőzhető, tehát a preventív eszközök, az ellenőrzés a legfontosabb. Igen, hatóságunk életében három olyan nagy kiemelt szezon van, amikor az év során úgynevezett kiemelt célellenőrzéseket végzünk. Ilyen ez a nyári kiemelt célellenőrzési sorozat, amely hivatalosan július 1-jével kezdődött meg, és egészen augusztus 31-éig tart, de természetesen mi már július 1-jét megelőzően, amikor a jó idő beköszöntött, és a szezonálisan nyitva tartó büfék megnyitották, vagy megindították a működésüket, megkezdtük ezeket az ellenőrzéseket. Ebben az időszakban kiemelt figyelmet szentelünk a strandokon
egyéb útmenti, úgynevezett szezonálisan nyitva tartó vendéglátó vagy forgalmazó egységeknek, illetve azoknak a helyeknek, ahova a turisták nagy előszeretettel érkeznek meg. És ez az időszak ugye teret ad a különböző fesztiváloknak is. Fejér megye, hál' Istennek, fesztiválokkal jól ellátott, de mi is ott vagyunk azokon a fesztiválokon, ahol élelmiszer forgalmazása történik. Tehát ezek azok a területek, amelyeket ellenőrzünk, ilyenkor kiemelten, és különböző termékekre fókuszálunk, ilyen a szezonálisan ilyenkor legjobban fogyó fagylalt, vagy a különböző grill termékek, a különböző pácolt előkészített húsok, de a szezonálisan forgalmazott zöldséget és gyümölcsöt is ellenőrizzük. Amellett, hogy vizsgáljuk a higiéniai körülményeit magának a forgalmazásnak, leellenőrizzük az alapanyagoknak a nyomon követhetőségét, tehát, hogy mindig megfelelően ellenőrzött, engedélyezett helyről vásárolja-e meg az a vendéglátóhely magát az alapanyagot. Emellett még természetesen mintákat is veszünk, ebben az évben is így volt. Fagylaltot és pácolt húsokat vizsgáltunk, mind mikrobiológiai, mind analitikai szempontból, és már két olyan termék, egy fagylalt és egy csomagolt pácolt hús már fennakadt a rostán, ami nem volt megfelelő, olyan mikrobiális szennyeződés volt benne, amely nem tette lehetővé annak forgalmazását. Természetesen ezekben az esetekben meg is tiltottuk a forgalmazást, és hát eljárást is indítottunk az előállítóval, illetve a forgalmazóval szemben. Eddig már hét nagyobb fesztiválon voltunk ott. Összességében elmondható, hogy a higiéniai körülményeket bár megpróbálják betartani, de voltak azért kifogások. Itt gondolni kell arra, hogy volt olyan elárusító, akin nem volt munkaruha, volt olyan hely, ahol a takarítottság, tisztítottság nem volt megfelelő, sőt, olyannal is találkoztunk, ahol a hulladékot nem megfelelően gyűjtötték, vagy például az alapanyag olyan nejlonzacskókba volt csomagolva, amelyekbe élelmiszert nem lehetett volna csomagolni. Ilyenkor minden esetben ugye a fogyasztó érdekeit vesszük előtérbe, az a lényeg, hogy a nem biztonságos élelmiszer ne kerülhessen a fogyasztó elé, ezért a nem biztonságos alapanyagok kivontuk a forgalomból, ahol a takarítottság nem volt megfelelő, ott időlegesen felfüggesztettük annak az egységnek a működését, és csak egy utóellenőrzés után, amikor meggyőződtünk arról, hogy megtörtént a takarítás, engedtük az újbóli működést. Természetesen a nyár tovább folytatódik, megyénkben is több nagyobb rendezvény lesz még, mindenhol meg fogunk mi is jelenni, ahol élelmiszert forgalmaznak. Egyre népszerűbb városunkban a Jancsárkerti biopiac. Az őstermelői rendszer bevált, nagyszerű árukból válogathatnak a vásárlók. A Jancsárkerti biopiacot így a nyár közepén is árubőség jellemzi. A széles választék zöldség, gyümölcs a megye településeinek gondos és szorgalmas gazdakezeit dicsérik. Schulz György, a piac vezetője, okkal büszke a kínálatra. Örömteli dolog, hogy még több őstermelő jelent meg, mint a korábbi időszakban, hiszen a zöldséges kertekben beérett az uborka, a paradicsán, a paradicsom, a paprika, és most nagyon sokan ebben az egy hónapban hozzák el a portékáikat. Tehát Abától Nagyvelegig új arcok jelentek meg, mint árusok, és ez nagyon örömteli számunkra, hiszen a választékot gazdagítják, és nagyon jó minőségű háztáji, otthon készült, a kiskertből leszedett árukat hoznak el magukkal. Egy új kiadványjal jelentkezett a biopiac, azt hiszem, hogy ez nagyon-nagyon fontos, hiszen itt most a székesfehérváriak megismerhetik jószerivel valamennyi piaci résztvevőt. Igen, pontosan ez volt a szándékunk. Szeretnénk bemutatni a Jancsárkerti Egyesület tagjait, az ő tevékenységüket, azt, hogy otthon milyen körülmények között, hogy termelik a termékeiket, portékáikat, és egy nagyon szép, jó minőségű kiadványjal kedveskedünk majd a vásárlónknak.
egy hónap múlva fogjuk ezt megjelentetni. Rendtartató fejlődés záloga tart, mondom én, hogy folyamatosan magas minőség, friss áru kerüljön, és ráadásul az élelmiszerpiac valamennyi szegmensét behozzák ide. Ez teljesül? Igen. Természetesen ez egy szezonális piac, ami azt jelenti, hogy gyümölcsökből és zöldségből most a legnagyobb a kínálat ezekben a hetekben a nyáron. Tehát cecei dinnyéből nagyon nagy választékunk van, és nagy mennyiségűt lehet kapni, nem csak szombaton, hanem hétköznap is nálunk a piacon. Illetve hát most például a sárga varaszból van egy nagyon jelentős mennyiségű kínálat, de ahogy említettem, a zöldségek is megjelennek. Tehát igen, megjelennek azok az őstermelők, akik esetleg már össze már kevés árut tudnak elhozni, mondjuk a céklával maradnak itt, de most szezonálisan nagyon gazdag választékot tudnak kínálni a vásárlók számára. Az őstermelő igazolvány bevezetése azt hiszem, hogy egy remek ötlet volt a kormánytól. Mennyire élnek ezzel a gazdák? Mi, mint a piacvezetés, nagyon szorgalmazunk, hogy minden gazdánál meglegyen az azonosításhoz szükséges őstermelő igazolvány szám fel legyen tüntetve. Tehát bármelyik vásárló, aki eljön hozzánk, a saját mobiltelefonján vagy okostelefonján egy applikáció segítségével tudja ellenőrizni, hogy ez az őstermelő valóban termel-e otthon azokat a termékeket termelje, amelyeket itt a piacon árusít. Tehát szigorodott a rendszer, de egyúttal tisztult is, és ez egy teljesen jó dolog, egy teljesen korrekt piaci magatartást váltott ki. A Mangalisza termékek a Jancsár kertben is kelendőek. Ott jártunk, kor a kövértanya kínálta a finomságait egy ötletes szójátékkal, amely mígyen szól. A hagyományos füstölteátrum bemutatja. Szerintem a titka az a szabadontartás, az, hogy minimális hozzátáplálással csak azt tesznek, amit találnak, és hogy nincsenek vágóhidi körülmények között levágva, hanem úgy vannak ki lőve, mint a vadállatok. Az őstermelő igazolvány kötelez, amelyhez ma már kapcsolódik a kiváló minőség is. Megyeszerte egyre többen választják a biogazdálkodást, ami a vásárlók számára is vonzó, ízben és árban egyaránt. Az volt az alapvető koncepció, hogy Mórt és a környező városok lakosait ellássuk biozöldségekkel. Ugye nagyon kevés a helyi biotermelő, ugye, és mi nagyon kimondottan büszkék vagyunk arra, hogy az évek alatt elnyertük a bio minősítést, és most már különböző zöldségekkel tudjuk várni a látogatókat a piacon is. Mi a tapasztalata, van keletje a biozöldségeknek? Abszolút egyre inkább kelendőek ezek a zöldségek. Ugye eleinte nagyon nehéz volt vásárlókat találni, de egyre inkább azt veszük észre, hogy a vásárlók gondolkodásában is változás történik, és egyre fontosabbak a biozöldségek Magyarországon is. A szezon kellős közepén vagyunk, az eddigiek alapján működik ez a dolog a szezonban? Abszolút, most nagyon beindult minden, nagyon sok a vásárló, itt látszik is a pörgés. Nagyon nagy reményeink vannak idénre is. A röpke piaci körkép alapján megállapíthatjuk, azok a szombat délelőttök, amelyeket a Jancsár kertben tölt el a vásárló, bizonyosan nem vész kárba, hiszen egészséges étkek kerülhetnek a hétvégi asztalokra. A méhészetek életét is nagyon megnehezítette a változékony időjárás. Várhatóan kevesebb lesz a méz, és bizony ennek tükrében az ár is változhat. Az agrárgazdaságban dolgozókat az idei év rendkívüli szélsőséges időjárása alaposan megviselte. A méhészetek hogy vészelték át, hiszen azért itt is egy értékes, illetve időjárás függő állományról van szó. Ha valamit, akkor a méhészetet is befolyásolja a szélsőséges időjárás. Ugye az elmúlt tél februárban nagy hidegeket hozott. A tavasz először március szárazsággal indult, áprilisban, április 25-e környékén nagy fagyok voltak, és gyakorlatilag az utóbbi 2-3 hétig szárazság volt, a száj volt. Utána megjött a 70-80 mm eső, csapadék, ami egy kicsit segített a mészeken, bár egy-két helyen, ahol jégesővel, viharral jött, ott azért helyi károkat is okozott.
Ennek tükrében milyen volt az idei szezon? Hiszen azt tudjuk, hogy azért a méztársadalom általában mindig mindent megtesz, hogy enyhítse a károkat. Télen elég jelentős méhpusztulások voltak. Az áttelelt méhcsaládok megpróbáltak ennek a szélsőséges időjárás ellenére is ugye megerősödni. Ha más nem tudott csinálni a méhész, akkor összerakta a méhcsaládokat. Hát három méhcsaládból csinált két erős méhcsaládot. Ezek a termelő méhcsaládok egy jó közepes termést hoztak az idén. A repce az egy gyenge közepes volt, az akác bár országosan viszonylag jól mézelt, de elsősorban Baranya Tolna megyében az akác eleje az, amelyik viszonylag nagy mennyiségű nektárt tudtak gyűjteni a méhek. Itt a Közép-Akácon Fejér megyében egy közepes termést hozott, ami Fejér megyének a sajátossága, hogy a napraforgó itt nagyon jó termőtalajt és területet. Még egyszer. Tehát itt Fejér megyében a napraforgó nagyon jól érzi magát, a magas aranykorona értékű földeken mézel is. Ugye az országban ez mindenhol nem mondható el, a Hobokon például nem mézel a napraforgó. Fejérben az akác helyére lépett már a napraforgó. A napraforgó adja a főhordást. Az idén is talán ebből a nektárból gyűjtöttek a méhek a legtöbbet. Fontos kérdés, ugye számtalanszor szóba kerül minden találkozón egy külön téma, hogy rendkívül sok méhész van, és egyre kisebb a terület. Sikerül-e erre megoldást találni? Talán kevesen tudják, de a méhcsaládnak ahhoz, hogy egyáltalán fönn tudja tartani magát, és egy deka elvehető mézet se termel, 60-80 kiló nektárra és 20-30 kiló virágporra van szüksége egy évben. Ha minél több méhcsaládot tartunk ugyanazon a mélegelőn, a méhcsaládok élik fel azt a nektármennyiséget, azt a virágpor mennyiséget, amennyit tud adni a mélegelő. Tehát egy észszerű határok között kell tartani a méhcsaládok számát, így nektárt is tudnak gyűjteni, elvehető mézmennyiséget is tudnak termelni, és a gazdaságosságot is így lehet növelni. Tehát ez a megoldás, viszont megoldható ez? Saját magát kéne a méhésztársadalomnak szabályozni. Még egy kicsit érni kell ehhez, hogy ezt meg tudjuk oldani. No, hát azt hiszem, hogy a szezon nehezen indult, mondták a méhészek. Most hol tartunk? Milyen eredményekről tud beszámolni? Hát a szezon tényleg valóban nehezen indul, de igaziból nem a mostani hideg tél tette be a negatívumokat, hanem az előző éveknek a meleg enyhetele. Tehát akkor annyira feldúsult az atkalétszám, és az ősszel a méhcsaládok gyengén mentek telelőbe, és ez a hideg tél pedig hatalmas pusztítást okozott be. Országosan olyan 30-40%-os méhpusztulás volt, tehát meg gyengénben is indultak a családok. Hűvös volt a tavasz, a repcevirág hosszan virágzott, vagy másfél hónapig virágzott, mert ebből különben egy 3-4 napot tudtak igaziból gyűjteni a méhek. Ha arról beszélünk, hogy a mélegelők milyen minőségűek voltak, illetve arányosak voltak-e a méhcsaládokhoz, akkor mit mondaná? Hát sajnos három fő mélegelő van, a repce, napraforgó és az akác, azon kívül telítettség van Magyarországon, tehát mélegelő hiány van. Ez a három fő növénynél van, amikor még úgy, ahogy el vannak a méhek. Mit hozhat a jövő? Hiszen egyre többen választják a méhészkedést. Igen, mint az Egyesület elnöke tapasztalom, hogy egyre többen, de ugyanakkor morzsolódnak is le folyamatosan. Tehát sokan belevágnak azt, hogy könnyű a méhészkedés, hogy csak behordják a méhek és el kell szedni a mézet, de nem így van. Tehát nagyon sok költséggel is jár, meg nagyon sok munkával is, odafigyeléssel, és látom, hogy morzsolódnak le. Tehát minden évben szinte majdnem ugyanannyian morzsolódnak le, mint ahányan elkezdik, belevágnak a méhészetbe. A nemzetközi méhész találkozón elhangzott, hogy mindent megtesz hazánk azért, hogy a magyar méz elfoglalja a méltó helyét, rangját. Hol tartunk ebben? Hát majdnem csak sehol. Tehát a méz árak lefele mennek. Tehát itt most például kezdődött a 1300 forint az akác, most már úgy mondják, hogy 1000 forintot akarnak adni nagybani felvásárlásra, tehát egyre jobban megy le. Most látják, hogy jó lett a napraforgó termés, itt is már egész alacsony árakat beszélnek. Tehát 650-700 forintot beszélnek. Miben reménykednek?
Hát ez a napraforga azért ez most jó volt a méheknek a fejlődéséhez is, meg hát a méhészek a bevételéhez is jó volt, mert viszonylag jó hordás volt, akiknek megfelelő családjaik voltak, tehát mindenhol 20 kiló fölött tudtak behordani a méhek. Hát ebben reménykedünk, hogy ez egy kicsikét megadja a következő évnek az alapjait, tehát anyagilag. Egyre inkább terjed a sertéspest is. A veszélyes betegség emberre nem veszélyes, ugyanakkor komoly gondot okozhat a sertéstartóknak. Beszélgettünk már a sertéspestisről, mint rendkívül veszélyes betegség, amely Kárpát-Ukrajnából indult, Lengyelország Kárpát-Ukrajnából, és veszélyezteti a hazai sertésállományt. Most úgy tűnik, hogy Csehországba is megérkezett, ami azt jelenti, hogy nem sikerült megállítani. Beszéljünk először önmagában a betegségről. Az afrikai sertéspest is egy vírus okozza, amely csak a házi sertéseket, illetve a vaddisznókat betegíti meg. Tehát fontos hangsúlyozni, hogy az ember maga ettől a vírustól nem veszélyeztetett, viszont a hazai sertésállomány igenis nagy veszélyben van ettől a vírustól. Hál' Istennek a vírus még nincsen Magyarországon, és két feladatunk van. Az egyik, hogy megpróbáljuk megakadályozni, hogy ez a vírus bekerüljön az országba. Sajnos, mivel hogy a vaddisznók is terjesztik, ezért ez a feladat nagyon nehéz. A második, hogy amennyiben bekerülne az országba, azt a lehető leggyorsabban felfedezzük, és próbáljuk helyhez kötni, és megakadályozni a továbbterjedését. Ez a jelenlegi járvány Oroszországból indult, és elérte már az Európa, illetve már az Unió határait is. Lengyelországba, Lettországba, Litvániába már néhány hónappal ezelőtt megérkezett, és Lengyelországban már házi sertéseket is megfertőzött. És július végén, július 26-án Csehországban is megállapították magát ezt a vírust két sertésben. Azóta pedig, kicsit rosszul mondtam, mert június 26-án állapították meg, és az azóta eltelt időben még további 25 vaddisznóban, elhullott vaddisznóban mutatták ki a vírust. Ez azt jelenti, hogy Csehországban már ott van ez a fertőzés. Hál' Istennek még háztáji állományokba nem ment át a betegség, viszont Lengyelországban a házi sertésekben is már 12 alkalommal megállapították a vírust. Ez azt jelenti, hogy nyugati irányban, illetve délnyugati irányba terjed ez a megbetegedés. Rendkívül fontos kérdés, hogy ha valaki hasonlót észlel és tapasztal, a határmenti erdőkre gondolok elsősorban, mi a teendője, mi az elsődleges feladata? Már megjelent az országos főállatorvos határozata, amelyben elrendelte, hogy valamennyi elhullott vaddisznó tetemből mintát kell venni, illetve mintát kell küldeni a diagnosztikai intézetbe Budapestre. Tehát aki vagy vadászként, vagy egyszerű természetjáróként elhullott vaddisznót talál, az azonnal jelentse a hatóságnak, ez lehet a járási hivatal, lehet akár a megyei kormányhivatal, élelmiszerláncbiztonság és állategészségügyi főosztálya, de ha csak a vadászoknak szól, ők is tudják, hogy mi ilyenkor az eljárásrend. Ebben az esetben, ha elhullott vaddisznót találunk, akkor mintát veszünk belőle, még akkor is, hogyha csak a csöves csontjai maradtak meg, akkor csöves csontot küldünk vizsgálatra. Emellett még természetesen folyik az úgynevezett kilőtt vaddisznóknak a monitoring mintázása. Meg van határozva, hogy valamennyi vadásztársaságnak hány darab vér, illetve mandula mintát kell küldenie, amelyekből, ahol mi keressük magát a vírust. Ez az, amire nagyon oda kell figyelni a természetet járva, de ugye természetesen az állattartóknak is van felelősségük. Amennyiben a sertés állományukban hirtelen jelentkező nagy elhullást, vagy akár csak lázas általános tüneteket tapasztalnak, azonnal szóljanak az állatorvosnak, mert az állatorvos tudni fogja, hogy mintát kell küldenie, vagy, nehogy úristen, ez egy másik betegség, ami ezt a lázas általános állapotot
okozza. Természetesen mindannyiunknak van további felelőssége is, ugyanis ez a vírus nagyon jó túlélő képességgel rendelkezik, így nem hőkezelt termékekbe, tehát a füstölt és nyers húsárukban több hónapig életképes marad, tehát élelmiszerrel is behurcolható az országba, ezért a fertőzött területekről tilos élelmiszert engedély nélkül akár kézipoggyászban is behozni, és ezt a tiltást az a kérésem, hogy vegyék is komolyan az utazók, mert például kolbászban 4-5 hónapig képes a vírus a túlélésre, és hogyha azt egy beteg állatból készítették véletlenül, akkor ezzel behurcolható maga a vírus. Kedves nézőink, köszönöm megtisztelő figyelmüket, találkozunk a jövő héten ugyanebben az időpontban, ugyanitt, viszontlátásra!